egyértelmű, hogy Tokajnak 1614 óta szerepe van, és rögzített szerepe van egyébként a történelemben. Tokaj a 400 vulkánnak a területe. Ha bemegyünk a faluba, Mádra vagy akármelyik községben, itt Tokaj-hegy alján, akkor itt 250-350-400 éves házakban élnek, laknak és készítenek bort emberek. Ezek a dűlő karakterek vissza tudjanak köszönni a borokban, mindenféleképpen termésethű borokat kell készíteni, és ehhez gyakorlatilag úgy kell hozzáállni, hogy a természetet figyelve, magát a szőlőt, a szőlőben a folyamatos jelenlét, a szőlő szeretete és némi alázat szükségeltetik ahhoz, hogy maga a művelési mód és a szőlővel való foglalkozás az természethű legyen. A legfontosabb feladat, hogy egy olyan kompromisszumoktól mentes, tökéletesen beérett gyümölcsöt állítsunk elő, termeljünk meg, ami, hogyha gyakorlatilag bekerül a pincébe, és ott precíz pontossággal elkészítjük a bort, akkor ott már a természetre bízva szinte csak egyengetni kell a bor útját, és önmagától elkészül. A édesapám, ugye szüleink, öreg édesapám, illetve az anyai nagyapám Nyéklátházán bort készített, és apukám ugye a mai napig is készített bort. Akkor ugye felmerül az a kérdés, hogy azok a borok hogy készültek. Azok a borok úgy készültek, hogy természetesen, ahogy a szőlő megtermett a szőlőn, normális növényvédelemmel, a bor keletkezésénél mindenféle beavatkozás nélkül fahordóban készültek el a borok az ottani pincében. Ugyanezt szeretnénk követni, természetes szőlőműveléssel és természetes borkészítéssel megmutatni egyébként Tokaj-hegy aljának és a dűlőknek az egyediségét. Ez a rendezettség, ahogy itt koncentráltan, csodálatosan sok munkával megművelt parcellák sora van, tehát én is itt vesztem el. Tehát amikor engem a Laci ide elhozott először, egy tavaszi napon, amikor már zöld volt a szőlő, virágoztak a fák, tehát olyan hatással tud lenni az emberre, ami abszolút meggyőző, és azt gondolja az ember, hogy itt valamit tenni kell, és szőlőt kell művelni, venni, művelni, bort készíteni. Ez egy érték, egy csoda. Már most is szívesen tartózkodunk itt egyébként, hát akkor, amikor még ugye az embernek még több ideje van erre, hogy amit szeret, azt egyébként tényleg szívvel, lélekkel, mint ahogy most is csináljuk, de sokkal több ráfordítással. Én el tudom képzelni, hogy itt azért le lehet élni egy nagyon szép életet egyébként.